Gázhelyzet. Létrejött egy ötfős bizottság, amely a gázfelülvizsgálattal kapcsolatos problémákat kezeli. Szükség esetén krízis lakást is kiutalhatnak. Koszorúzás. A 71 évvel ezelőtti roma holokauszt áldozataira emlékeztek a Jászai utcai egykori gyűjtőhelynél. Nemzetközi porondon. Olaszországban folytatja szereplését a Falco a FIBA Európa Kupa második fordulójában. Ez a Szombathelyi Televízió híradója. A műsorvezető Merklin Ferenc. Jó estét kívánok! A Szombathelyi Közgyűlés legutóbbi ülésén 5 tagú adhok bizottságot hozott létre a gázcsatlakozó vezetékek és berendezések műszaki felülvizsgálatával kapcsolatos problémák vizsgálatára és intézkedési javaslatok megtételére. A testület megbízatása jövő év végéig szól. A testület elnöke Kántár Zoltán lett, aki a bizottság munkájáról, a beérkezett kérelmekről, valamint a konkrét javaslatokról folyamatosan tájékoztatja majd Puskás Tivadar polgármestert. A közgyűlés megbízta a Szombathely első emberét, hogy az adhok bizottság javaslatai alapján az önkormányzat feladat és hatáskörébe tartozó esetekben tegye meg a szükséges intézkedéseket. Az egyedi kérelmek megvizsgálása alapján olyan konkrét javaslatok is születhetnek, amelyek egyrészt krízislakások biztosítását fogja a rászorulóknak biztosítani, illetve hogyha szociális rászorultság azt indokolja, akkor természetesen pénzbeli támogatást is tudunk a lakosoknak nyújtani. A SZOVA ZRT rendelkezik olyan lakásokkal, amelyekben ideiglenes elhelyezést tud biztosítani a rászorulóknak. A jogszabály értelmében elemi csapás vagy más méltányt igénylő körülmény esetére, már pedig a gázszolgáltatásból kizárt állapot ilyennek minősül, biztosítani kell 5 darab üres lakást, amit az érintettek igénybe tudnak venni. Ezekből természetesen Szombathelyen is van, ezek eltérő méretűek és komfortfokozatúak. A SZOVA ZRT a gázszolgáltatásból átmenetileg kizárt önkormányzati bérlakásban élőket úgy is segíti, hogy igény esetén a fűtéshez, a főzéshez és a melegvíz ellátáshoz elektromos készülékeket biztosít. Az adhok bizottság november 5-én csütörtökön délután 3 órakor tartja alakuló ülését, amelyen egyebek mellett a gázszolgáltató ad tájékoztatást a jelenlegi helyzetről. Az agrárszakképzés jelenlegi helyzetéről és a tervezett feladatokról tartottak megbeszélést az Élelmiszeripari és Földmérési Szakképzőiskolában az érintett szakemberek. A Földművelésügyi Minisztérium helyettes államtitkára elmondta, hogy az élelmiszergazdaság jelentős forrásokhoz jut a következő időszakban, ami vonzóvá teheti a szakképzésbe való bekapcsolódást is. A 10. Sámuel agrárszakképzési koncepciót a kormány tavasszal fogadta el. Ennek kiemelt céljai között szerepel a képzett mezőgazdasági termelők számának növelése, a gyakorlatra alapozó agrárszakképzés vonzóvá tétele is. 2011-et követően nőtt a foglalkoztatottak száma az agrárgazdaságban. Én ebbe beleértem nyilvánvalóan az élelmiszer gazdaságot is, és hogyha emellé még azt hozzáveszünk, hogy a vidékfejlesztési program az élelmiszergazdaság területén céloz meg fejlesztés, 300 milliárd forint áll rendelkezésre az élelmiszergazdaság fejlesztésére, akkor elmondhatjuk azt, hogy ez a program csak akkor tud kiteljesedni, hogyha a megfelelő szakember gárda is rendelkezésre áll. Vas és Zala megyében 3. A Vépi Mezőgazdasági Iskola mellett a Szombathelyi Herman Otto, valamint az Élelmiszeripari és Földmérési Szakképzőiskola tartozik a Földművelésügyi Minisztérium égisze alá. Az ágazatban jelenleg nincs túlképzés, hangzott el a tájékoztatón. A Szent László Király utcai iskolának most 600 diákja van, akik földmérő, földügyi és térinformatikai technikus, élelmiszeripari technikus, édesipari termékgyártó, pék- és húsipari termékgyártó szakmát tanulhatnak. Utóbbi a hiány szakmák közé tartozik, csak úgy, mint a dísznövénykertész vagy a mezőgazdasági gépész. Azok a diákok, akik erre a szakmára iratkoznak be, ők 10 és 30 ezer forint közötti ösztöndíjat kapnak, nyilván tanulmányi eredménytől függően. A többi szakma esetében meghatározó az, hogy részben itt határon belül, Magyarország területén belül is nagyon jó elhelyezkedési lehetőséget biztosítanak, de bizony nagyon sokan átmennek a határ túloldalára is dolgozni.
A szaktárca az agrárszakképzés közeljövőben megvalósítandó feladatai közé egyebek mellett a tangazdaságok fejlesztését, az ökoiskolai programokhoz való kapcsolódást és a felnőtt képzés erősítését sorolja. Koszorúzással és gyertyagyújtással emlékeztek nemzetiségi képviselők az 1944-ben elhurcolt romákra a Jászai Mari utcában. Az egykori gyűjtőhelyen megtartott ünnepségen az Aranyhíd diákjai közül is sokan részt vettek. 1944. november 4-én ezen a helyen kezdték el összegyűjteni a szombathelyi és vasmegyei romákat, majd 5 nappal később innen indították őket útnak Komárom felé és tovább a haláltáborokba. Több százan vesztek oda a környékről a II. Világháborúban, erre emlékeztet a Jászai Mari utcában felállított tábla. Nem tudták vasúton szállítani őket, úgyhogy sajnos gyalog kellett megtenniük a Szombathelytől Komáromig való utat. Hát ezúttal, tehát azt tudni kell, hogy akkor azért nagyon nagy hidegek voltak, tehát rendkívül hideg volt abban az évben, úgyhogy nagyon sokan már az úton meghaltak vagy megfagytak. A halálmenetben haladók sem élelmet, sem elegendő vizet nem kaptak, sőt a Komáromig eljutott romák közül fedél sem jutott mindenki feje fölé a késő őszi hidegben. A 71 évvel ezelőtt történtekről az utókornak is tudnia kell. Nagyon sokszor szóba kerül ez a téma. Van, hogy gyermekek saját maguk hozzák fel ezt a témát, és kérdeznek rá, mi volt ekkor, miért történt ez. Miért volt az, hogy megkülönböztettek minket, mind a zsidóságot, mind a romákat, ugye ezekben az években. Az ünnepségen a szombathelyi Roma Nemzetiségi Önkormányzat képviselői koszorút helyeztek el az emlékműnél, de az Aranyhíd Nevelési Oktatási Intézmény tanulói közül is sokan megjelentek, és mécseseket gyújtottak az elhunyt romák előtt tisztelegve. Egyházi témájú könyveket mutattak be a Premontrei gimnáziumban. Ködös reggelek nehezítik az autósok dolgát. A kerti égetés szabályairól adott ki közleményt a katasztrófavédelem. Rövid hírekkel folytatjuk. 2 könyvbemutatót tartottak a Premontrei gimnáziumban kedden. A Szombathelyi Egyházmegye története Grősz József egyházkormányzása idején 1936-tól 44-ig című kötetet az iskola egykori diákja Tóth Krisztina jegyzi. Grősz Józsefről köztudott, hogy kalocsai érsek, majd hercegprímás volt. Szombathelyi tevékenysége kevésbé ismert, ezért hiánypótló a mű. A katolicizmus Magyarországon a II. Vatikáni zsinat korában című tanulmánykötetet Tóth Krisztina, Török József és Tusor Péter jegyzi. A zsinat 1965-ös bezárásának 50. évfordulója alkalmából jelent meg. A kötetek szerzői a Magyar Tudományos Akadémia és a Pázmány Péter Katolikus Egyetem egyháztörténeti kutatócsoportjának tagjai. Köd nehezítette a közlekedést szerda reggel Szombathelyen, jelentősen lecsökkent a látótávolság. A rendőrség azt tanácsolja, hogy ilyen esetekben az autóvezetők mérsékeljék a sebességet, növeljék a követési távolságot, mindenképpen használjanak tompított fényszórót és tartózkodjanak az előzéstől. A köd különösen veszélyes lakott területen kívül. A következő napokban számítani kell tartós ködre, párafoltokra. A kerti égetés szabályairól tájékoztat honlapján a Vasmegyei Katasztrófavédelem. A főszabály szerint tilos szabadtéren égetni, így a belterületi kerti égetésre csak akkor van lehetőség, ha azt külön önkormányzati rendelet megengedi. Fontos, hogy úgy válasszuk meg az égetés helyét, hogy ne legyenek a közelben fák, bokrok, száraz növények, amelyekre a lángok könnyen átterjedhetnek. Továbbá nem tanácsos tüzet gyújtani szeles időben sem. Szakemberek szerint gyakori probléma az is, hogy a túrázók figyelmen kívül hagyják az erdőkben, parkokban kihelyezett figyelemfelhívó táblákat. Libás pecsétet, posztó báránykát készíthetnek, üveglámpást díszíthetnek és mézes libát süthetnek a gyerekek egészen jövő hét végéig az Agora kézműves foglalkozásain. A Szent Márton ünnep keretében óvodásokat és első osztályosokat várnak a sportházba. Szombathelyen született, a libák közé bújt, a szegényeknek adta a köpenyét. Zrínyi iskolások sorolják, mi mindent tudtak meg Szent Mártonról az Agora kézműves foglalkozáson. Márton napjához köthető libás, bárányos fásárfiát készíthetnek, és világító festékekkel üveglámpást díszíthetnek. Lámpást készítünk a Szent Mártoni felvonulásra, és mindenki kedve szerint díszítheti.
A kézműves foglalkozásokra előre egyeztetett időpontban elsősorban iskolás és óvodás csoportokat várnak. Szombaton délelőtt ismét megszervezik a Márton napi kirakót, ahol a gyerekek játékos formában ismerkedhetnek meg a Mártonhoz kötődő néphagyományokkal. Szavária szülöttje Szent Márton, ezért fontos, hogy minden gyerek tudjon róla. Ismerje a legendákat, történeteket, amik hozzáfűződnek, illetve a néphagyományokkal is tisztában legyenek. A játékosság azért fontos, mert sokkal könnyebben beveszi a fejecskéjük. A hagyomány szerint e napon kóstolják meg az új bort, és ha Márton fehér lovon jön, lucskos karácsonyra, de ha barna lovon, akkor hideg, fehér karácsonyra számíthatunk. A számtalan program mellett az éttermek is liba ételeket csábítják az innyenceket és a babonásokat. A FIBA Európa Kupa második fordulójában a Varese otthonában lép pályára a Falco Trend Optica KC kosárlabda csapata. Az olaszok egy vereséggel, míg a szombathelyiek egy győzelemmel a tarsolyukban várják az összecsapást. Remekül kezdte a New FIBA Men's Club Competition névre elkeresztett kupasorozatot a nemzetközi porondra 16 éves szünet után visszatérő Falco Trend Optica KC. A sárga-feketék nagy meglepetésre a svéd bajnok Södertälje Kings otthonába arattak 62-54 arányú győzelmet. Én jó magam nem játszottam még felnőttek között nemzetközi porondon, de nagyon nagy élmény volt mindannyiunknak, még hátra van 5 mérkőzésünk a csoportba. Én azt gondolom, hogy ezen az 5 mérkőzésen mind Szombathelyt, mind Magyarországot fogjuk képviselni, és mindent meg fogunk tenni minden mérkőzésen azért, hogy győzelemmel hagyjuk el a pályát. A csoport másik mérkőzésén a belga Ostende idegenben győzte le a Varese csapatát. Ebből adódóan az olaszok számára rendkívül fontossá vált a Falco elleni szerdai találkozó, ugyanis egy esetleges újabb fiaskó a továbbjutással kapcsolatban szőtt álmaik végét jelenteni. Én azért realista ember vagyok, tudom azt, hogy ez a két csapat, a Varese és az Ostende, de még akár a svédek is jobb gárda, mint a miénk, de hála Isten tudtuk bizonyítani azt, hogy van keresni valónk. Biztos, hogy a hónapi vagy a szerdai mérkőzésen már nem fognak bennünket lebecsülni, hanem nagyon keményen odaszedik magukat az olaszok, mert ők is kikaptak hazai pályán az Ostendétől. A Falco kosarasai kedden keltek útra Varesébe, hogy a helyszínen legyen idejük rápihenni a szerdai találkozóra. Szerencsére a bokáját fájlaló Cameron Randles sérülése nem bizonyult súlyosnak, így ő is a csapattal tarthatott Olaszországba. A Szombathelyi Televízió híradóját látták. Műsorainkat az interneten a www.stv.hu címen nézhetik meg, friss híreinket pedig a szombathelyi7.hu hírportálunkon olvashatják. Híradónkat óránként sugározzuk. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra! We'll be right back.